Véget ért a találkozó, sajnos vereséget szenvedtünk. Ebben vereségben benne van a játékvetők ténykedés. Azt mondom, hogy jó csapat volt a Budaörs együttesen, megállapítottuk, hiszen harmadik helyen áll jelenleg az együttes, mi pedig mögöttük, negyedik, ötödik helyen. Megérdemelte a győzelmet, azt kell hozzámondanom, de a játékvetők ítéletével nagyon befolyásolták a találkozót. Ennek a találkozónak Mohácsi részéről talán a legjobb volt Erdélyi Bianca, hiszen 7 találatot szereztél. Hozzátettem a közvetítés során, hogy előtte egy puszit adtam neki, hiszen annyira közel is fantasztikus szurkolód vagyok, amúgy is ezt tudod. Kintről a nézőtérre nagyon jól játszottál, 7 gólt szereztél, és szélről jött támadások, rendre gólt hoztak. És valójában ez miért nem ment a találkozón egész végig? Hogyan láttad te a találkozót? Hát köszönöm szépen, először is gratulálunk a Budaörsnek, készültünk belőlük, tudtuk, hogy nem lesz könnyű meccs, és tudtuk azt is, hogy nagyon előkelő helyen állnak. Hát úgy gondolom, a bírókat azt most nem említeném meg, ez benne van, hozzá tartozik a játékhoz, hogy a bírók, sajnos ők is ugye a játék része. Tévednek, így van? Ők is emberek, ők is tudnak tévedni, szeretnénk, hogyha nem ennyit, de róluk ne beszéljünk szerintem, mi nagyon jól küzdöttünk. Hát a 7 gólomhoz meg szélről ott azért lőttem, mert passzokat kaptam a többiektől, úgyhogy igazából nem az én érdemem, hanem kiszolgáltak a többiek, és onnan csak be kellett lőnöm. Köszönöm a puszit ma a meccs előtt. Többször is adok. Ennyit számít, akkor máskor is. Köszönöm szépen. Én tartjuk ezt a jó szokást. Köszönöm szépen, Bianca, élek vele, a közönségnek elmondom, itt a szurkolóknak, meg a Bolyai Televízió közönségének, így lesz a továbbiakban. Fradi ellen megismételjük. Találkozóra talán visszatérve egy-két mondat, annyit, hogy utolsó találkozó volt itt az NB1B-ben, tehát az összifordulóban felemásan szerepeltetek. Voltak ragyogó mérkőzések, aztán csuklások voltak, itt legutóbb 3 egymás utáni vereség. Hogyan látod a csapat? Együtt voltatok, de valahogy úgy veszi az ember észre, nincs serejátékos, nincs lehetőség, kispad kicsi, sok a sérült. Hát úgy gondolom, hogy ez az 5.-6. hely, ezzel évvégén is nagyon kiegyeznénk. A sérülésekről, hát igen, az pont rosszkor egymás után jöttek. Kevesen vagyunk, de igyekszünk megoldani, és a fiatalok is sokat segítenek edzésen is, hogy azért meglegyen a minimum létszám. Úgy gondolom, hogy ez egy jó helyezés, reális szerintem, és hazai pályán ez volt az egyetlen vereségünk, úgyhogy szerintem a hazai közönséget egyelőre még nem hoztuk nagyon szégyenbe, mert ugyanúgy fognak jönni, és szerdán is várjuk őket az utolsó meccsre, ahol szeretnénk megtölteni a csarnokot végre mi is. Így van, veletek vagyunk, azt mondom a közönség. Hozzáteszem, hogy nagyon beharangoztam a rádióba, itt a televízióban is a szerdán a Ferencváros mérkőzését. Nem tudom, mennyire nézted, én magam nagyon-nagyon néztem a női kézilabdát világbajnokságon, hiszen ma délután leszerepeltünk egy picit norvégoktól, aztán lehet, hogy holnap helyesbítünk is a bronzérmet megszerezzük. Gondolom, te is nézted a találkozókat. Mit tanultál, hiszen azok közül 7 válogatott játékos érkezik, Pastrovics Belinda, aztán Szucsánszki, Tomori Zsuzsár és a többiek. Talán példaképed az egyik, ővelük mérkőző itt a szintéren. Hogyan nézted a találkozókat, mit vették ki belőle, mit tanultál? Vagy kire készülsz? Van-e külön olyan ember, akire készülsz már? Hát igazából néztem a meccseket, amit tudtam. Szerintem náluk is ez nagyon reális, ez a 3.-4. hely. Hát holnap remélem azért elhozzák az érmet. Kire készülök? Senkire. Szeretném jól érezni magam a pályán, mint ahogy eddig is minden meccsen. Jó meccs lesz. Szerintem az évet nagyon szuperül le tudjuk így zárni, hogy ővelük játszunk. Itthon ráadásul. Így van, eredmény nem számít, hiszen azt hiszem benne van a papírforma, hogy a Fradi győz. Hát persze nagy arányú győzelemmel azért nem készülünk, tehát azért egy pár gól lesz a különbség. Mennyire tekintesz ezt a Ferencváros, hiszen Győr mellett ő a másik nagy elegáns csapatunk, bajnok csapatok ligája találkozón játszik. Hogy látott ezt a Ferencvárost? Hát szerintem most nagyon rendben vannak, és remélem, hogy most már ők is odaérnek második magyar csapatként, mint a bajnokok ligájában, mind a bajnokságban is. Szerintem ez a magyar kézilabdának csak jót tett, hogy a Fradi ekkorát fejlődött, mert a Győrnek eddig nem nagyon volt ellenfele itthon. Hát meglátjuk, várjuk őket sok szeretettel, és szeretnénk megszorongatni mindenképpen. Én utolsó kérdés, ez a Biancának, mindig mosolyogsz, és ez nagyon tetszik, és ami meglepő, és ami nagyon tetszik, az, hogy mindegyik játékos társának gratulálsz a gót, neked is gratulál, nagyon együtt van a csapat, valójában így látjuk innen, de azt hiszem ti is így vagytok. Közönség, még egy utolsó, nagyon együtt van a közönség, ez a 350, hiszen nagyon ronda, rossz időjárás van kint, azért eljöttünk, ennyien itt vannak, szurkolnak. Ti hogy érzitek a közönség szeretetét, mennyire látjátok? Igen, hát úgy gondolom, hogy nagyon sokat segít, és ezért is szerepeltünk ilyen jól itthon. Hát egyetlen egy meccs volt a múltkori, amikor nagyon nagy hó volt, amikor nem voltak olyan sokan, de hát nem nevezhetjük azt se kevésnek. Köszönjük nekik az egész féléves eddigi támogatást, várjuk őket ugyanúgy a következő fél évre is. Hát nem tudom, én üdvözlöm a bólyiakat, mohácsiakat, mindenkit, hajrá Mohács!
Köszönjük, hogy Bianca, egyről nem feledkezünk a riportra legközelebb. Puszi, és hajrá Ferencváros, hajrá Mohács! Sérültjeinknek pedig jobbulást kívánok, és mindenkinek boldog karácsonyt. Nagyon szépen köszönjük neked is, kellemes ünnepeket a csapatnak, és boldog új évet. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen!